Szép estét kívánok a 60 televízió nézőinek, önök a kommentár rendkívüli sorozatából látják a negyediket, ez pedig az Életiskolája címet viseli. Akik eddig velünk tartottak, azok láthatták és hallhatták, hogy eddig három betegségtípussal foglalkoztunk a három részben, ma pedig célkeresztben a férfiak betegsége, a prostata daganat. Ennek kapcsán hívtuk meg a stúdióba vendégeinket, elsősorban tisztelettel köszöntöm dr. Nagy Emese főorvosasszonyt, jó estét kívánok, és köszöntöm az urakat is, akik arcukat és nevüket adják ehhez a riporthoz. Dr. Schill Ede főorvos urat, jó estét kívánok, főorvos úr. Jó estét kívánok. Köszöntöm Hortolányi Dezső urat, jó estét kívánok, és Nánai Csaba urat is köszöntöm tisztelettel, jó estét kívánok. Főorvosasszony, én a fölvezetőmben elmondtam, hogy a mai feladat a tájékoztatása a nézőknek erről a betegségtípusról is. Átadom önnek a szót. Mit lehet erről a betegségről tudni? Köszönöm szépen. Hát ismételten megköszönöm a tévének a lehetőséget, hogy a lakosságot tudjuk okítani, mert ugye sehol nem hallják, hogy mire és hogy kell figyelni, meg vigyázni. Betegeink vállalják azt, hogy az ő kárukon egy kicsit jobban belelássanak ebbe a daganat formába, hiszen nagyon gyakori. Magyarországon évente 4600 prostatadaganatost fedeznek fel, és évente 1200 daganatos prostatás beteg meg is hal. De ebből ugye következik az is, hogy sokan hosszan élnek, úgyhogy köztünk több tízezer férfi szaladgál prostatadaganatosként. Az előfordulást azt úgy lehet elképzelni, hogy 50 év fölött körülbelül a férfiak 50%-a prostatadaganatos lesz, illetve 80 év fölött 80%-uk prostatadaganatos lesz. Tehát egy igen gyakori daganatforma. A prostata az egy mirigyszerv, hormonérzékeny, és az összes kezelése, tünete, diagnosztikája attól függ, hogy hol helyezkedik el. A hólyag alatt a húgycsövet körbeveszi. Ebből adódóan a vizelési panasz az az első tünet, ami legtöbbször jelentkezik. Na most a férfiaknál a vizelési panasz az nem biztos, hogy prostata daganatot jelez, lehet az jóindulatú prostata megnagyobbodás. A kettő nem megy át egymásba, tehát jóindulatú, megnagyobbodott prostatás nem lesz prostata daganatos, nem emiatt lesz, hanem egyéb miatt. Az életkor, mint mondtam, az egy nagy rizikótényező, de tényező a családi örökletesség, a túlsúly, a mozgáshiány, a dohányzás, és még ugye egy pár dolgok nem tudunk, genetikai oka is van. A tünetek között nagyon sokszor már olyan szerepel, ami nem kifejezetten a prostata daganat, hanem annak az áttétje miatt jelentkezik, a fájdalom. Tehát fáj a dereka, fájnak a csontjai, hiszen a prostata daganat az nagyon hamar ad a csontáttétet. És sokszor a betegséget így fedezik fel, hogy a beteg fájdalom miatt jelentkezik a beteg az orvosnál. A tünetek közül kiemelném azt, hogy mire figyeljen a férfi. A férfi ember azt olyan vizelési panaszokkal mindenképpen urológiára kell menjen, ha 2 órán belül vizelési ingere van, folyamatosan, gyakran, túl gyakran. Ha a vizelet sugár az gyenge, vagy elakad, vagy úgy indul be a vizelés, hogy kell hasprést alkalmazzon, vagy éjszaka több mint 3-4-szer föl kell keljen, olyan gyakori a vizelés. Természetesen a vérvizelés is ez a tünet. Na most, ha elmegy a beteg ezekkel a panaszokkal az urológushoz, és tőle nem kell félni, mert egy egyszerű új vizsgálat végbélben meg tudja mondani, hogy ez a panasz daganatos jellegű prostata hátterű, vagy pedig egyéb. A prostata daganat az a
körülbelül szelíd gesztenye nagyságú a prostata mérete, és a daganat a felszínhez közel helyezkedik el általában, ezért ujjal vizsgálva könnyen észlelhető, hogy göbös, hogy tapinthatóan kemény, hogy gyanús. Ami a húcső közepe körül megy, ott ritkábban fordul elő a daganat, ezért a mintavétel is már lassan nem a húgycsövön keresztül történik, hanem inkább a végbélen keresztül, vagy a gáton keresztül. Most ezzel át is mentem arra, hogy hogyan diagnosztizáljuk, tehát tünete alapján elmegy a beteg. A vizsgálat során az urológus megkéri a PSA nevezetű tumormarkert, ami nagyon jellegzetes a prostata daganatra, és a kettő együtt odáig viszi az urológus, hogy azt mondja, igen, ez nagyon gyanús, akkor vegyünk szövetmintát. Maga a PSA nagyon érzékeny, de talán túlérzékeny jelző, mert hogy nem csak prostata daganatban lehet magas, nem annyira magas, hanem ilyen középértékben, például gyulladásba, egy prostata masszázs után, tehát nem biztos, hogy a PSA egyértelműen daganatot jelez, hogyha nem túl magas. Ezért azt szűrővizsgálatként nem lehet külön használni, de mindenkinek ajánlatos 50 év fölött urológushoz menni, és ha ő azt mondja, akkor a PSA-t le kell vetetni. A diagnózis tehát abból áll, hogy egy szövetmintát vesznek több irányból a prostatán belül, és ez alapján megmondják, hogy mennyire agresszív, és ennek az agresszivitásnak a kifejezése a Gleason score. Most a Gleason score-nak ilyen három formája van, az agresszív, ami már 8-9, és az enyhe forma, ami 3-2 alatt. Amikor a betegség kiderül, akkor meg kell vizsgálni a beteget tetőtől talpig, hogy ugyan a betegség mást támad-e. Vagyis egy staging vizsgálat, CT, MR, csontizotóp. És ezek alapján lehet eldönteni, hogy mit, hogyan kezelünk. Természetesen a prostatadaganat is, mint minden daganat, teljesen gyógyítható, ha korai stádiumban van, és meg lehet műteni, mert azzal daganatmentessé lehet tenni. Ha áttétes valaki, akkor már nem műtjük meg, viszont hogyha csak a prostatára lokalizálódik a betegség, akkor azt kell mérlegelni, hogy a daganat műtétje mennyire kockázatos egy idős betegnél, illetve mennyire agresszív. Ha agresszív és fiatalabb a beteg, akkor mindenképpen a műtét. Ha idős és nem annyira agresszív, akkor szinte helyettesíti a sugárkezelés, a helyi sugárkezelés a prostata műtétjét. Ha pedig már távoli áttét is van, akkor azzal együtt kell foglalkozni. Mindenképpen csontátétnél a csont elleni csontátét kezelését kell forszírozni. De nagyon függ attól, hogy milyen formában vezetjük a beteget. A betegség elején a hormonérzékeny prostata daganat ellen első támadásként hormon ellenes gyógyszert adunk. Magyarul a férfi betegben lévő tesztoszteron szintet le kell nullázni. Amikor ezt kitalálta a Nobel-díjas orvos, akkor ő azt mondta, hogy ki kell venni a két herét. Hát persze ez már nem így működik ma, hanem adunk injekció formába, tabletta formába olyan androgén depriváló kezelést, amivel a tesztoszteront lenullázzuk. És így lemegy a PSA is. A PSA nagyon jól jelez, hogy a beteg jól van, vagy még mindig nincs jól. Tehát ez egy nagyon jó jel, amellett, hogy CT-ztetjük, meg csontszkennel figyeljük. Ha a menet közben aztán változik a helyzet, akkor újra beavatkozunk, kemoterápia is szóba jön, illetve újfajta hormonkezelések. Azt el kell mondani, hogy a prostata daganatnak rendkívül sok új gyógyszere, hatásos gyógyszere van, amit mind megfelelő sorrendbe be lehet dobni, ezáltal a prostata daganatos betegek hosszan tudnak élni.
Igazából én ennyit szeretnék mondani az átlag prostatadagban, igen, mert és ez akkor szükséges. A kortörténetek eltérőek, tetszett mondani, hogy sokféle lehet, igen. Máshogy fedezzük fel, és akkor itt ül három igen. olyan páciens, akit be lehet mutatni, akkor főorvos úrral kezdjük. Igen. Tulajdonképpen mindhármójuknak az agresszivitása magas. De más időpontokban találkoztak az orvossal. Tehát a főorvos úrnál csak a prostatára szorítkozó daganat volt, és semmilyen áttét nem volt abban a pillanatban, amikor felfedezték. Ezért az övé egy klasszikus ellátás, a legegyszerűbb, ő igazából köszöni szépen, és nagyon hamar be is fejezte a nagy agresszív beavatkozást, hál' hiszen Istennek. Őnála az történt, hogy 2017. június 26-án volt egy biopszia, ami azért történt, mert családi terheltség miatt ő figyelgettette urológussal a PSA-t. Az egy kicsit emelkedett, na és akkor megszúrták. Kijött a daganat, kijött az is, hogy magas Gleason score, megnézték, hogy ő hány éves, megnézték, hogy mit szeretne, megbeszélték, hogy mit vállal, és akkor azt mondták, kezdjük a tesztoszteron lenullázását, besoroljuk sugárterápiára, és megkapta a teljes kuratív, kezeléses mennyiségű dózisát a sugárból 2018. február 12-én, ami 78 gray volt. Ezáltal a PSA-ja nem magasról, 11,77-ről, szépen le is ment 0,89-re. De viszont a tavaly, hát megjelent a gondozáson, és attól kezdve ráncba szedtük a PSA figyelést, és kiderült októberből, hogy hát ez kezd emelkedni. Ez azt jelentette, hogy akkor mégiscsak kell még valami segédeszköz. Azt tudni kell, hogy egy definitív, végleges sugárkezelés után a hormonkezelés akár elhagyható teljesen. De ha ilyen van, akkor szépen visszavettük neki még a tesztoszteron ellenes tabletta kezelést is. Most megint jól van, nulla alatt van a PSA, és tulajdonképpen az ő története most már a gondozás, meg a figyelés. Én úgy gondolom, hogy a tünetekről, meg az egyéb megélt dolgokról a végén közösen beszélgetünk, úgyhogy inkább elmondanám a többiekét is. Jó, természetesen, tessék, parancsol. Hortulányi Dezső egy sokkal hosszabb történet. A főorvosi 2 éves volt, de a Dezsői 15 éves, és itt van, mint a főhősünk, aki vállalja azt, hogy a falubeliei most tudatosul bennük, hogy ő egy milyen hős, és már 15 éve harcol a daganat ellen, hogy ő mennyit kellett menjen klinikára, és betartsa azt, amit kérünk, és itt van. Tehát nagyon kérem, hogy mindenki figyeljen, és okuljon belőle, hogy amit ő mond, és ami az ő története, az mind arra való, hogy valaki ne kerüljön ebbe a helyzetbe. Ő neki 2004-ben volt egy biopsziája, mert hogy hirtelen véres vizelés jelentkezett, elakadt a vizelet, és akkor elszaladt gyorsan az orvoshoz. Ők itt helyben 60-ba biopsziát vettek, kiderült, hogy daganat, és utána nálunk jelentkezett, átvizsgáltuk, és azt mondtuk, hogy a prostata környékére is már ráterjedt a daganat. Fölkerült a klinikára, ott elkezdődött a hormonkezelés, ugye, mert ezzel kezdődik mindig, hogy a daganat hormon érzékenységét azonnal kihasználjuk, és ott eldöntötték, hogy akkor kap egy nem kezeléses mennyiségű, a műtétet kiváltó mennyiségű sugarat, hanem egy palliatív, amivel sakba lehet tartani azt a daganatot, amit már nem lehetett volna megműteni. És akkor megkapta ezt a daganat elleni kezelést 2005. már februárban, tól 50 grét. És 5 évig gyönyörűen folytattuk a 3 évig folytattuk a hormonkezelést, és annyira jó volt a PSA tesztoszteron, hogy abba is hagytuk 2 évig.
És akkor következett az, hogy 2010-től 16-ig a PSA kezdett emelkedni, ami az alapjele annak, hogy a daganat már akar megint támadni. Képalkotóval sehol semmi más nem találtunk, ezért, mivel nem alakult ki olyan magas PSA érték, hát 60-ban gondozóban játszadoztunk 6 évig azzal, hogy most ezt a hormont adjuk, most azt vesszük el, most visszaadjuk. Tehát ezáltal megzavarjuk a prostata akaratát, és akkor az egy kicsit visszavesz. És ezt 6 évig eljátszottuk, utána pedig 16 májusban mégiscsak a PSA jobban megugrott, és akkor kiderült egy MR-rel, hogy hát a prostata környékén a kiújulás tény. Akkor megint fölmentünk a klinikára, és akkor kapott helyi besugárzást, még tudtak erre adni, adtak a prostatára még 30-30 grét, és a nyirokcsomókra, amik jeleztek. Rá egy évre a vizsgálat során kiderült, hogy csontáttét. Akkor elkezdtük a csont áttéteket kezelni, tablettás biszfoszfonáttal. Viszont ez a helyi kiújulás, a csontáttét olyan progressziót jelzett, hogy akkor muszáj volt a daganat elleni kezelésbe bedobni a kemoterápiát. Tehát a prostata daganat kezelésében, ebben a stádiumban akkor a kemoterápia következik. Gyönyörűen végigvitte. Elment kemóra, ellenőriztük a labort, vitte a labort, rossz volt a labor, adtuk az injekciót, milliót jött-ment szegény, kitaposta az onkológia és a Csányi, vagy Ecséd? Ecsédi utat. De gyönyörűen minden mellékhatást kivédve szépen végigcsinálta. Sajnos a kemoterápiának nem sok hatása volt ő nála, úgyhogy 17 augusztustól egy másik fajta hormonkezelése, másik támadási pontú hormonkezelésre állította a klinika, ez a Zitiga vagy Abiraterol. Ezek törvény szerint megvannak, protokoll szerint megvannak szabva, most egy kicsit könnyítve van, de a lényeg, hogy minden következik egyik a másikból. Felépített kezelésbe vett részt, és akkor ezt 18. március 22-ig kapta, hát akkor viszont az volt, hogy a hármas lágyék csigolyája összeroppant, a csontátét miatt, magyarul ez már megint egy progressziónak vélhető, akkor azt el kellett venni, akkor megint gondolkodott a klinika, hogy mi legyen, és akkor egy erőteljesebb csontátét kezelést terveztek. Az elején változtattunk, a X-zsevát adtuk, mint injekció, és utána fent Pesten izotóp kezelést kapott, ami beadva vénásan beépül a csontokba, és a beteg csontot megerősíti. Ezt a kezelést kapta, ezt a Xofigot 18. 7. hónaptól 19. február 5-ig. Most vagyunk ott, hogy kicsit pihenünk, figyeljük, hogy merre hány méter, éppen ma adtam oda neki az MR beutalót, és utána egy újratervezés következik. PSA nincs annyira rendben, úgyhogy kell folytatni. Tetszett említeni ezeket az egységeket itt a sugárban, ez a gray, vagy egyéb igen, egységek, igen. Hogy ezek mit jelentenek, ez, hogy annyi alkalommal, ilyen erejű, vagy mi nem, a, mit jelent nem. Maga az egység? Jaj, igen. Hát ez egy szakmai kifejezés. Ez annyit jelent, hogy milyen erősségű sugár mennyiséget kap. Ezt a sugarat nem lehet egyszerre nagy adagot adni, mert elégetni a szöveteket. Általában 2 gray egységet, mennyiséget kap a beteg. Nagyon ritkán, palliatíven, hogyha, mit tudom én, csontátétre adják, akkor adnak 7-et egyszerre. De a lényeg az, hogy az összmennyiség, azt valamiben mérni kell, hogy nehogy elégjenek a szövetek, illetve a szövetek nem felejtenek, és egy adott dózison túl már nem is szabad adni. Tehát ezért lehet, hogy kár volt, hogy
kihangsúlyozzam, de a nem lényeg volt az, kár, hogy... mert így érthető. Értem. Mert hallja majd a beteg, hogy mit kap, és nem, nem biztos, hogy érti. Tehát 78-80 gré fölé már nem nagyon lehet menni, de még így is az van, hogy takarni kell a gerincvelőt, vagy takarni kell a hólyagot, hogy nem minden mindent kaphat ekkorát. Mindent ne érjen. Igen. Természetesen a sugárkezelés az... ma már egyre modernebb, és egyre célzottabb, ma már úgy hívjuk szinte, hogy sztereotaxiás, különösen a prostatába. Ebben van egy SPEED nevű tűkezelés, ami aztán kifejezetten a korai prostata daganatosoknál csak helyi kezelésként minősül, és nagyon a rengeteget fejlődött ez az orvostudomány ezen a területen is. Igen. Főorvos asszony, akkor a harmadik páciensünkről beszélünk. Még erre visszatérve annyit szeretnék mondani, hogy nem mondtam azt, hogy a prostata az ugye egy váladékot termel, ami az ondóba megy. A prostatának az alkotóelemei közt vannak sima izmok és idegszálak, és hogyha ez sérül vagy műtik, akkor ebből ered az, hogy inkontinens lesz, vagy erekció problémája lesz. Tehát ezért van az, hogy ezeket a mellékhatásokat, vagy esetleges szövődményeket a beteggel tisztázzák, műtét előtt, sugár előtt, vagy kezelés előtt. Igen, és akkor itt van Nánai Csaba, aki megint egy kicsit hosszabb történet, de nem ennyire. Ő egy 5 éves történetű, 68 évesen, 5 évvel ezelőtt kezdődött az a fájdalmas tünetegyüttes, hogy hát elkezdték vizsgálni. Fájt a dereka, bottal járt, bal lábába sugárzott a fájdalom, és akkor elment az orvoshoz, mert ugye tudjuk, az orvoshoz akkor megy a beteg, ha fáj. De ne, épp erről beszélünk, hogy ne csak akkor menjen. Na most ő, neki nagyon fájt, MR, CT, PSA, és kiderült az egész. Tehát tele volt a csontozata áttéttel, kiderült, hogy a prostata az beteg, és a PSA-ja az egekben volt, 1400 valamennyi. Igen. Na és akkor hát nagyon gyorsan haladt minden, mert akkor 2014 márciusában rögtön megcsinálták a biopsziát, a szövettannak kiderült, hogy igen, magas kockázatú, Gleason 9-es szkorral van, és akkor elkezdődött a kezelés. A csontáttét kezelése, és a hormonkezelés, ugye, azt mondta, és tulajdonképpen a sugárkezelés azért, hogy ne fájjanak annyira a csontáttétjei, tehát egy palliatív csont besugárzás, egy 30 grét kapott az adott területre, ami neki nagyon fájt. Ez a háti 12-estől a deréktáji 3-as csigolyáig, illetve a keresztcsont és a prostatára egy másik 30-at. Tehát tulajdonképpen egy ilyen palliatív mennyiségű hormont kapott a prostatára is, de nem annyit, mint a főorvos úr, aki kezelésnek minősülő mennyiséget kapott, mert nem volt máshol baj. És akkor ezután, hát egészen jó volt. 0,34-es PSA-val virultunk, egészen 16-ig, januárig, majdnem 2 évig. És akkor emelkedett megint a PSA, mert ugye figyeltük, közbe kapta a hormonellenes injekciót, ugye a biszfoszfonátot, és a PSA miatt akkor nála is szóba jött a kemoterápia. Mert ez a protokoll, ez a menet. Hát a 6 széria kemoterápia nála nem igazán jött be, nem segített neki sem, úgy, mint Dezsőnek. Ezbe a stádiumban mondjuk azt, amikor már én hiába adom a megszokott hormonokat, hogy kasztráció rezisztens a prostata beteg, és akkor jött az, hogy docetaxel. Hát januártól kapta, de már októberben áttértek a más támadáspontú hormonkezelésre, a zitigára, mert a PSA nem adta meg magát. És akkor tulajdonképpen 2016. október 21 óta kapja a zitigát, és jól van. És közben kapja a hormoninekciót, meg a csontátét gyógyszerét, és tulajdonképpen így vagyunk most meg. Főorvos asszony nagyon profi lexikális ismereteket adott önökről, szinte naprakész pontos információkkal, és gondozza önöket jó pár éve. Nyilván
lesznek kérdései most, hiszen ő találkozott önökkel először a betegség tekintetében is, és akkor itt a műsor vége felé önök is szót kapnak és szóhoz jutnak. És Vörös asszony, ismét átadom önnek a szót. Hát igen, én azt szeretném, hogy ők most már beszélnek többet, mert én sokat beszéltem. Tehát az lenne a kérdésem, és akkor úgy egyenként szépen elmondják, hogy mi volt a tünet, amivel mentek az orvoshoz. Mindegy, akkor kezdjük főorvosúrnál. Tulajdonképpen különösebb panaszom nem volt. Én főleg azért mentem, mert édesapám is rákba halt meg, gyakorlatilag prostata rákba. Én ugye erről nem tudott, csak a halála után derült ki, hogy az volt neki. És aztán elmentem urológiai vizsgálatra, ahol Takács főorvosúrhoz mentem. Több küldött engem már korábban is vizsgálatra, de akkor nem, tehát a PSA még kicsit magasabb volt, de nem szignifikánsan. És egyszer történt már a kórházban, itt a 60-i kórházban is történt egy biopsziám, amit még új mellett csináltak, de az negatív volt, hál' Istennek, de már jó pár évvel ezelőtt. És akkor utóbbi időben, 2015-ben, akkor megint emelkedett egy kicsit a PSA-m, és akkor fölküldött az Uzsoki Kórházba egy kontrollvizsgálatra, ahol is azt javasolta, hogy csináljanak egy biopsziát. Ott megnézték ultrahangon, de azt mondták, hogy koromra tekintette, meg nem nagyon magas a PSA-m, eltekintettek tőle. Én ebben megnyugodtam egyelőre, és aztán egy év múlva, vagy másfél év múlva mentem újra a Takács doktorhoz kontrollra. PSA megint egy kicsit magasabb volt, és megint elküldött Uzsoki kórházba, javasolta, hogy biopsziát csinálják meg, mégpedig az újabb, modernebb technikával, amit ultrahang kontrollral csinálnak. És ez meg is történt, és akkor kiderült, hogy tényleg prostatarákon van. Ő ezt tapintás alapján küldött föl, mert kicsit duzzottabb, kicsit tömöttebb volt a prostata, mint kellett volna, azt mondta, most már ne várjunk vele, csináljuk meg azt a biopsziát, és ez meg is történt, és akkor utána kiderült, és akkor megkaptam a sugárdózist, amire azt mondták, hogy valószínűleg fog használni, szerencsére csontát, ételem meg egyéb nem volt, úgyhogy gyakorlatilag megúsztam ilyen szempontból. Megkaptam a 39 kezelést, ami egy kicsit fárasztó volt, de minden héten ötször föl kellett menni Pestre. Hát ezt mondjuk, aki most nyugdíjas korban már nem olyan vészes, mert ingyen van a busz meg a vonat is, de hát mi kényelmesebben megoldottak a dolgot. Szóval szumma szumára megkaptam a kezelést, szerencsére sem bőrtünetem, semmi nem volt, mert sok-sokan ugye hát jól viseltem, megkaptam ilyen kenőcsöt is, amivel bőrt kellett kezelni, ahova mentézi, úgyhogy ezzel megúsztam. Közben megkaptam utána a hormonkezelést, ami nagyon kényelmes ilyen szempontból, mert egy kapszulába van beépítve a hormon, ami 3 hónapig adagolja automatikusan a gyógyszert. Tehát a bőr alá beütetnek egy kis kapszulát, és ez 3 hónapig teszi a maga dolgát. Különösebb probléma. Ha már ennyire előre szaladtunk, akkor megkérdezem, hogy ez az injekció valamilyen mellékhatással jár? Nálam igen, sajnos, mert értékel most már a hölgyeknek a problémáját, amikor klimaszba mennek, mert rám jön a hőhullámok. Tehát tulajdonképpen olyan tüneteim vannak, mintha öreg hölgy lennék, és elmúlik a menzeszem. Tehát akkor hirtelen jövő hőingadozások. Ami lábtól egészen a fejem búbjáig leízad az ember egy pillanat alatt. De ez aztán elmúlik. Ez a legkevesebb, azt mondjuk, így van, ugye? Így van. Igen, de nyilván ez kellemetlen. Mondjuk ezért a pénzért ezt meg kell, el kell viselni, hogy úgy mondjam. Az a helyzet, hogy mi örülünk neki, ha ilyet mondasz, igen. Mert akkor azt jelenti, hogy hatásos, de közben nézzük a PSA szintet. Persze, is. Tehát ez a kontroll, meg voltam azóta is már csontvizsgálaton, az is negatív volt, tehát szerencsére egyelőre egyensúlyban van a prostatám, és azt mondta a főorvos azt, hogy nyugodjak meg, nem ebbe fogok meghalni. Legyen úgy, hogy még nagyon sokáig él. Egyébként javaslom minden férfitársamnak, hogy
ne féljenek az urológiai vizsgálattól, mert nem fáj, kellemetlennek kellemetlen, de hát Istenem ezt el, nyilván nem is a vizsgálattól, meg a szűréstől félnek, igen, hanem a hírektől. De van például apósom, az írtozott az ilyen vizsgálattól is, és úgy kellett imádkozni, hogy menjen el vizsgálatra, de szóval javaslom mindenkinek, hogy ne hanyagolja magát. Intim történet. Igen, időben menjen el, és akkor nem ez probléma. Köszönjük, ennyi. Menjünk tovább Dezsőhöz, és akkor kérdezem, hogy emlékszik 15 évvel ezelőtt milyen tünetekkel kezdődött ez az egész? Hát emlékszik, mert nekem is váratlanul jött. Elmentem a reggeli vizelésre, elakadt a vizeletem. Hát még meg is nyugodtam egy kicsit, majd kisebb. De viszont egy óra múlva megint elmentem, akkor viszont nagyon megijedtem. Mert a vizelet megindult nagy erővel és vérrel. Aha. Hát én bementem, mondtam az asszonynak, még a gyereknek, hogy azonnal orvosra kell mennem. Meglepődtek, hogy miért. Mondtam, hogy hát vérgyűntűlem. Nem tudtam én se, hogy prosztatától vagy ahol, de véres vizelet jött. De nem természetes. Igen, elmentünk mink is az orvoshoz, mindjárt megírta a beutalót Takácshoz. Takács megint kért mintát. Igen. Az is véres vizelet volt, és mondta, hogy hát bent kell maradnom egy pár napig, még letisztul a vizelet. Közben vettek szövettani vizsgálatot, elküldték Pestre vizsgálatra, két hét múlva megjött, hogy sajnos baj van. És akkor küldött a Takácsra magához. Értem. Hát itt is gyorsan ment akkor a dolog, tehát hamar, már olyan értelemben gyorsan, hogy amikor már lett ilyen tünet. Na most abban az esetben, igen. Amikor már beindult a gépezet, attól már gyors. De lehetséges, hogy nem figyelt annyira magára, hogy néha gyengé volt a vizelet. Lehetséges, de nem gondoltam rá. Nem gondoltam rá. Majd azt, mikor magához eljöttem, két hét múlva, ma Pesten voltam a sugárkezelésen. Úgyhogy nagyon gyors volt. Így van. A többi tehát, azért 15 év azért az... Hát az kemény harc. Kemény hát harc. Nagyon sokat mentem, ahogy a doktornő mondta. Sokat, mert nagyon sok vizsgálatra. Mert annyiféle kezelés. Egerbe, Pestre, 60-ba. Igen. Visszatérve arra, hogy a betegnek mikor tűnik fel a panasz, ez nagyon fontos, hogy gyengébb vizelet sugár, gyakran kell, úgy érzi, hogy nem tudja kiüríteni, rá kell nyomni haspréssel, éjszaka sokszor föl kell, ez tűnjön fel. Ugyanis, ha csak jó indulatú prostata megnagyobbodása lesz, van a betegnek, akkor is egy nagyon nagy veszély fenyegeti, és pedig a veseelégtelenség kialakulása. Ne legyen daganat, de az a nyomás, ami kialakul attól a szűkülettől, az feltevődik a veséig, és a veseműködés szép lassan megnyomorodik, és leáll. És a méreganyag pedig. Igen, meg nem tud, és akkor egyszer csak egy vérvétellel azt látjuk, hogy hát ő veseelégtelen. Miért? És akkor, mikor már föl kell tenni a katétert, akkor már hiába tettük föl, mert akkor is nagyon alig gyengén dolgozik a vese. Köszönöm. És akkor hogy volt Csabánál ez a tünet dolog? 2013 karácsonyától kezdtem érezni, hogy egyre nagyobb fájdalom, hogy vannak a bal lábamon, a bal medencémen, és hát elmentem orvoshoz, fájdalomcsillapítót adtak, ezt vagy kétszer vagy háromszor megismételtük, egyszerűen olyan fájdalom az volt a panasz. Az volt a panasz. És akkor mondta a doktornő, hogy menjek vissza két hét múlva, a fájdalom továbbra is fennáll. Én egyből bejelentkeztem fizetős MRI-re, és két nap múlva közölték velem nagy hírt, hogy ez valószínű prosztatarák. Tényleg megdöbbentő volt számomra, mert előtte, tehát vizelési problémám nem voltak. 5 éve előtte voltam a urológusnál. De akkor nem is történt PSA meghatározás. Nem, és ez volt a gond, hogy nem történt PSA meghatározás. És, de én úgy gondoltam, hogy tudatosan élek, mert a tökmagolajról hallottunk, hogy az a prosztatának a működését elősegít, illetve nem. És fogyasztotta. És én előtte egy évvel minden reggel, ahogy elkezdtem a munkát,
minden reggel megittem egy nagy kanál tök magolajat. Ennek ellenére... Ezért foghatunk egész finom. Igen. Ennek ellenére sajnos nem hatott. És hát 1400-os utána, mióta megállapították, hogy rákom van, 1400-as PSA-val. Azért a 0, nem tudom mennyihez, azért igen, az ezerszeres. Tudni kell, hogy bottal járt, morfin tapasza volt, alig mozgott. Igen. Úgy jött be a lányával. De most nagyon univerzális, igen. Úgy látom. Igen. Hát utána megállapították, hogy csontát tétes rákom van, és a gerinc körzőt, ahogy a doktor mondta, az 5. vagy 6. csigolya körül egy nagy nyilokcsomó alakult ki, amit kobalt besugárzással gyakorlatilag 6 sugár után eltűnt. Tehát igen. Hál' Istennek. Tehát azóta kapom ezt a kezeléseket a protokoll szerint. Akkor kérdezzük, mert maguk ketten azért több kezelésen estek át. Mi a véleményük a kemoterápiáról? Mondjuk egyiküknél se hatott nagyon, tehát hamar kellett átállítani. De a kezelést hogy élték meg? Hát én úgy éltem meg, hogy azt hiszem, hogy 30-as PSA-val mentem be, és 60 körüli PSA volt. Tehát gyakorlatilag nem hatott a tehát fölfelé ment inkább a történet. Igen, fölfelé ment. Tehát akkor a kemónak a mellékhatásai? Tehát nem volt mellékhatása, de nem is hatott a kemó. Tehát nem váltotta be hozzá. De ő is így emlékszik, igen. Hogy nem volt. Igen. Én úgy emlékszem, igen. Hogy azért neki többször kellett adjak olyan injekciót, amivel a fehér vésejtet visszahozzuk a normálisra, igen, volt olyan. Meg a vöröset. De ez jó, hogy hamar túltették magukat ezen. Mérlekbe állt. Nem, de nekem nem volt mellékhatás. És a hormonkezelés, amikor itt hosszan ment, itt is ment, volt mellékhatás, hőhullám, melldagadás, mellmegnövekedés, hát, ilyesmi? Lehet, nem, hogy nekem nem volt. Annyira nem. Okay. Nem figyelték nem. Annyira. Jó, oké. Okay. Hát figyelgettük magunkat. Én még annyit azért kérdezek, hogy most úgy beszélgetünk erről, mint hogyha valamire készülnénk, tehát hogy hál' Istennek, hogy természetesen, és nem ilyen rémálomszerűen, meg ilyen szerűen, azért mégiscsak lezajlott egy lelki folyamat mindhármuknál, igaz? Azt hiszem, hogy ha egy ember ilyen diagnózist kap a kezében, akkor megijed, és ott van egyedül, és a gondolataival együtt. Ugye 15 év, 5 év, ön is beszámolt, kettő, hogy erről egy-egy mondatot, hogy lelkiekben hogy lehet ezt úgy elfogadni, hogy meggyógyulok, végigcsinálom, megcsinálom, meg kell csinálni, nyilván a döbbenet után, mert hogy azért az csak volt, egy-egy mondattal tessenek már ehhez hozzájárulni. Érdekes, engem nem rázott meg valahogy, mert megnyugtatott a doktornő, hogy főorvos asszony, hogy nyugodjak meg, ezt szépen lehet kezelni, kész. És azóta is meg. Elég egyszerű, korrekt igen. Mondatokat használ a főorvosasszony, tehát érthető, világos mindig igen, a feladat, igen. Úgyhogy és ez csak így lehet csinálni. Abban is bíztam benne eddig is, bízom, és köszönöm szépen az eddigi kezelést, amit kaptam. Igen, a jó Isten is ennek teremtette a főorvosasszony szerintem is, mert 20 év után ilyen szinten lexikálisan mindenkiről így tudni, és napi szinten ilyen feladatokkal találkozni, érzelmileg sem könnyű, lelkileg sem ez a százalék. Ritka lelkiismeretességgel kezeli a dolgokat. Én úgy gondolom, hogy maguktól szeretnék beszélni, és azt szeretném most mondani, hogy különösen a prostata daganatosoknál bebizonyították, tényleg, odafigyelve, követve a betegeket, hogy a mozgás az 30%-kal növeli az életkilátást, az esélyüket. És akkor most azt kell mondjam, hogy én úgy tudom, hogy mindhárman sokat mozognak. Csaba, igaz-e? Igen, mert végül is visszatérve arra, hogy fogadtuk. Igen, ezt még mindenki. Az első megdöbbenés után gyakorlatilag, ahogy doktornél voltam, elmondta ő is, hogy túl lehet élni. De a családom az nagyon magarat volt. Igen, hát persze, ez az érzelmi hullám, ez nem egyszerű. De túltettük magukat rajta. Én folyamatosan dolgozom, nekem van egy tanyám, hát állatokat tenyésztünk, tehát nem érek rá betegnek. Nagyon jó. Igen. Sokáig még így. Ez nagyon jó. Hortalányi úr, Dezső bácsi. Hát én nekem nem volt semmilyen lelki problémám ebből kapcsolatban. Tudtam, hogy menni kell, időpontok voltak, mentem, jöttem. Helytált. Nem volt semmi. Helytált.
helytartást. Jó katona volt. Igen, ez így jó van. Jó katona ez volt. Ez így van, ez így van. Főorvos asszony, zárszóval zárjuk be akkor ezt a mai műsort, önnek adom át a lehetőséget. Köszönöm szépen, hát én nagyon köszönöm a betegeimnek. Először is azzal, hogy eljöttek, hogy vállalták ezt a beszélgetést. Másodszor meggyőződtem megint, hogy a férfiak félénkebbek, mint a nők, hiszen ide legalább még 3 embert beszerveztem, de valahogy mind lemaradtak, tehát nehezebb a férfinak vállalni a betegséget, róla beszélni. Én arra biztatom, hogy menjenek az urológusokhoz, úgy, mint ahogy ők is aztán mentek. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm önöknek én is, hogy elfogadták a meghívást, és hogy itt voltak. Főorvos asszonynak köszönöm szépen a prezentációt, a bemutatót, a felkészülést, és hát visszavárjuk a 5. részhez önt. Önöknek pedig kívánok nagyon jó egészséget és kitartást, és tényleg kiváló egészséget. Köszönjük. Kedves nézőink, önök az Életiskolája című műsorunkat látták. Legközelebb egy hónap múlva jelentkezünk majd újadással. Tartsanak velünk akkor is. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra.